nem módosította az újraszámlálás a főpolgármesteri választás végeredményét, csak a különbség változott. Az újraszámlálás után Karácsony Gergely 293 szavazattal nyert, és így maradt Budapest főpolgármestere. Karácsony Gergely híradónknak azt mondta, örül, hogy véget ért az újraszámlálási folyamat, amely egyébként rengeteg jogi és politikai kérdést vet fel. Vitézi Dávid elismerte a vereséget és gratulált Karácsony Gergelynek, továbbá közölte, szerinte is le kell vonni a tanulságokat a választási rendszer működésével kapcsolatban. Izgalmakból nem volt hiány a június 9-i választáson. Sokáig úgy tűnt, Vitézi Dávid legyőzi a főpolgármestert, de Karácsony Gergely végül 324 szavazattal nyert. Egészen biztosan újraszámlálásra kerül sor. Vitézi Dávid három nappal később kezdeményezte is a 24 ezer érvénytelen szavazat újraszámlálását. Ekkor derült ki, hogy 560 szavazatot tévesen minősítettek érvénytelennek. Az eredmény nem változott, csak a különbség 41 szavazattal Karácsony Gergely győzött, aki ennek ellenére új választást szeretett volna. A kúria ezt visszautasította, a főpolgármester nem ment tovább az alkotmánybíróságig. Nem úgy Vitézi Dávid, aki ezután már az érvényes szavazatok újraszámolását indítványozta. Az első és második helyen végzett jelölt között a különbség összesen 293 szavazat. Karácsony Gergely 371.538, Vitézi Dávid 371.245 szavazatot kapott. A harmadik jelölt, Gruntner András 38.984 voksot gyűjtött. A Nemzeti Választási Bizottsága a határozatot egyhangulag szavazta meg. Október 1-től Karácsony Gergely Budapest főpolgármestere. Nagyon örülök, hogy véget ért most már ez a nyilvánvalóan rengeteg jogi és politikai kérdést felvető újraszámlálási folyamat. Karácsony Gergely híradónknak azt mondta, az, hogy a Nemzeti Választási Bizottság fideszes delegátjai törvénymódosításról beszélnek azért, hogy az újraszámlálásnak legyenek világos jogi keretei, az beszédes. Elismerték azt, hogy az egész folyamat, ami az elmúlt időszakban történt, ez teljesen kívül van a magyar jogrenden. Önkényes politikai döntések vezettek idáig. Szerintem nagyon súlyos tennivalója van a parlamentnek és a választási szerveknek, hogy Magyarországon visszaszerezzék a választás tisztaságába vetett bizalmat. A választások tisztaságát nem kérdőjelezi meg Vitézi Dávid, de a tanulságokat szerinte le kell vonni a választási rendszer működésével kapcsolatban. Például vissza kell hozni az automatikus újraszámlálást. Ez tipikus sok nyugati demokráciában, hogy 0,5-1% vagy 0,25 alatt ez megtörténik, itt ugye 0,005 volt a különbség, tehát ilyen kis különbségnél a legtöbb helyen automatikus újraszámlálás lett volna. Ha ez megvan, akkor az elmúlt egy hónap vitáit, Facebook posztjait, csaláskiáltásait meg tudtuk volna spórolni. Ősszel módosíthatja a parlament a választási törvényt, jelentette ki Gulyás Gergely az OTV-nek. A miniszter szerint észszerű javaslat a voksok automatikus újraszámlálása kis különbség esetén. Korábban benne volt, csak a Fidesz többség szedte ki. Nagy Attila Tibor szerint az egész választási eljárási törvényt és az Alkotmánybíróság szerepét újra kell gondolni. Nem tartom szerencsésnek, hogy az Alkotmánybíróság eltolódik egyik vagy másik politikai irányba. Hát én azt tartom szerencsésnek, hogyha az Alkotmánybíróság tagjait lehetőleg konszenzussal választja meg a parlament. Ez 2016 óta nem így van sajnos. Az MVB határozata ellen még három napig lehet fellebbezni. Vitézi Dávid azt mondta, ő ezzel a lehetőséggel már nem él. Az eredményt véglegesnek tekinti. Karácsony Gergelynek pedig gratulált a győzelemhez.